Fagott művész, mesterpedagógus és igazgató vagyok, ebben a sorrendben szoktam magamat bemutatni, de valójában ez úgy alakult, hogy először lett a fagott az életem része, a zene lett a kifejezés eszközöm, ezen az úton indultam el, aztán lettem tanár, majd következett az életemben a vezetői feladatok ellátása. Néha mostanában úgy szoktam bemutatkozni, hogy iskolaigazgató vagyok, mert ez a közvélemény számára, vagy a közösség számára egy jobban értelmezhető fogalom, viszont azt érzem, hogy ha így mutatkozom be, akkor nem biztos, hogy ott van mögötte az a tartalmas, az a nagyon mély út, amit én bejártam, hiszen rendkívül sok rétű területen mozogtam már, ami azzá tett valójában, ami most vagyok. Egy iskolaigazgató, aki egyébként pedagógus is, és nem mellesleg fagott művész. Szerintem egy intézmény sikere a közösségben rejlik, a közösség erejében, a pedagógusokban, a gyerekekben, illetve az, hogy képes-e az intézmény olyan formában tanulószervezetté válni, hogy mindig figyelembe vegye a külső és a belső környezeti hatásokat, és ehhez tudjon alkalmazkodni. Hogyha ezt meg tudjuk teremteni, hogy minden közösség, aki az intézményen belül van, képes a saját motivációját megtalálni egy nagy intézményen belül, akkor ez működik, ez a dolog. A művészetoktatás fontos szerepet játszik az intézmény életében, de szeretném kihangsúlyozni, hogy ez egy általános iskola, aminek van egy művészeti iskola része is, és igyekszünk megteremteni azt az egyensúlyt, ami ahhoz kell, hogy mind a két intézményi rész tudjon fejlődni, és tudja egymást segíteni. Én azt szoktam mondani, hogy ez a win-win helyzet, hogyha megvalósul, tehát az általános iskola támogatja a művészeti oktatást, illetve a művészeti oktatás hozzá tud tenni az általános iskolai oktatáshoz, akkor ez egy olyan egyensúlyt teremt mindenkinek, amiből ki tudja venni a pozitívumokat. A Mezitlábas Opera az egy olyan projekt, ami egyedülálló. Az országban, az iskolánkban ettől válik az iskolánk azzá, ami. Ugye ez egy olyan projekt, amiben megfogalmazunk olyan zeneműveket, nagy zeneműveket, lefordítjuk a gyerekek nyelvére, azzal a céllal, hogy egy kicsit közelebb kerüljenek hozzá. Gyerekek játszanak benne gyerekeknek, és bekapcsolódhatnak a pedagógusok, bekapcsolódhatnak akár a szülők is, be tud kapcsolódni az általános iskola és a művészeti iskolai rész is, és ez fantasztikus lehetőség arra, hogy a közösséget összehozza, és egy kicsit arra ösztönöz, hogy együtt dolgozzanak. A másik rész pedig egy olyan különlegessége a Mezitlábas Operának, hogy erre felfigyelt már a szakma is, és a Magyar Állami Operaháznak a partneriskolája lettünk ezáltal, és egyre több olyan iskola érdeklődik iránta, amivel akiknek esetleg mi meg tudjuk mutatni ezt a projektet, és esetleg átveszik ezt a módszert, ezt a jó gyakorlatot, és ők is tudnak részesülni abban a élményben, amit mi átélünk ennek a projektnek a megvalósítása alatt. A Mezitláb az iskolában című projekt az ugye egy jövőbeli terv, és arról szól, hogy eddig hogyan valósult meg a Mezitlábas Opera az iskolánkban az elmúlt 5 évben, illetve egy sajátos nevelési igényű tanulónak a sajátos nevelési, sajátos életútját tervezi bemutatni. Ez megint egy egyedi dolog lesz, hiszen nem hiszem, hogy van olyan iskola, akinek saját operája lenne, és akkor ez tulajdonképpen erről fog szólni a mi iskolánkról, a mi közösségünkről, és azokról a gyerekekről, vagy arról a gyerekről, aki ebbe majd szerepelni fog. Azt üzenem az itt tanuló diákoknak, hogy legyenek önmaguk, semmiképpen ne adják fel a vágyaikat és az álmaikat, és mindenképpen gondoljanak abba bele, hogy sokkal többre képesek, mint amit ők gondolnak magukról.